Lábtől az otthon, 16. edzése következik, záró edzése következik ezenek a sorozatnak, az első évadnak. Kezdünk egy rövid kis bemelegítéssel, egy futásos rész, nagyon egyszerű, a fákat megkerülve Lilla fut, illetve a garázsba fog befutni, 2 kört könnyedén fut. Amelyik fát érzi, azt megkerüli, illetve a garázsba elmegy. Náluk az udvaron több nagyfa is található, kutyáknak integet, jelzik ők is, hogy hajrá Lilla. A Ropi drukkol neki, első köre megvan, megy a másodikra, integethetsz már onnan Ropinak, Macinak is. Maci is visszajelez, hogy itt vagyok én is. Következőbe könnyű térdemeléses futás a garázsig, visszafelé sarokemeléses futás. A fákat is kerüljed, mert azok is benne vannak. Esetleg 8-as körzésbe is lehet menni. Hogy egy kicsit változatosabb legyen, ne csak oda visszafelé szaladgálás legyen. Egy kis pakerülgetések is. Az oldalazó szögdelés végig a szomszédhoz átnézve. Előrefelé karkörzéssel. Visszafelé is abba az irányba nézel. Kerülöd a másik oldalra a fát. Egy kis koordinációs gyakorlat is benne. Most a garázs nézve, egy kis karkörzés vállbemelegítéssel. Majd a következő ilyen gyakorlatnál keresztlépéses futás, megint a szomszéd felé nézünk. Egyet elől, egyet hátul, forgassuk jó a csípőnket. Oldalsó középtartásba kész, próbáljuk meg úgy oldalsó középtartásba tartani a kezünket, hogy ne mozduljon el, tehát a felső testedet fixálod, a csípő dalul mozog, másik irányba nézve. A kéz nem mozduljon, azt próbáld meg lefixálni. Csak a csípőd forgassad. Könnyű kis indián szögdelés 8-as körzésbe. Igazi vadnyugati indiánról van szó. Itt a másik oldalon be 8-ashozva. Malomkarkörzéssel előre futás. Ropi már azt hiszi, megint integetsz. A következő körbe odafelé páros lábon szögdelés, páros karkörzéssel előre, visszafelé könnyű futás. Egy szökkenésre egy körzés próbáljunk csinálni. Majd amikor macig eljutunk, visszafelé könnyű futás. A következő kör páros lábon szögdelés, páros karkörzéssel hátra. És a végén majd 2 kör könnyű levezető futással a bemelegítésbe is. Fejezzük. Kerülőd,
Az első kör próbáld meg sprint belefutni, tehát itt kerülöd a fát egy nagy sprint egy körbe, és a másik kör pedig már könnyedén. Lilla kb. Az 5 kilométert is ebbe a tempóba futja. Tehát nála ez a sprint és a gyors futás egybe, és egy könnyű kör levezetésként. Köszönjük szépen, ez lett volna a könnyed bemelegítés. Az erősítés rész következik a 16. befejező edzésen. Ez egy piramis edzés lesz, ahol fokozatosan emeljük az ismétlések számát a gyakorlatba, illetve ugyanúgy csökkenteni fogjuk az ismétlést. Első körben kezdünk 10 fekvő támasszal. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, emeljük 20 felülésre, tehát fordulunk, tarkóra tett kézzel, itt is talpa talajon, behajlítjuk jobban a térdünket, Lilla, talpa talajon, 3, 4, 5, 6, 7, 8, addig elmondanám, hogy a következő feladat az majd a guggolás lesz, ott is két talp talajon van, szinte beleülünk egyenes törzsel a guggolásba, úgyhogy ne emelkedjen el a sarkunk a talajt, úgy kell majd végrehajtani. Mennyinél tartasz, Lilla? 18, 19, 20, majd felpattal, 30 gukcsi, tehát talp a talajon, 1, 2, egyenes törzsel, 3, 4, kicsit a lábfejek kifelé nézhetnek, 6, ugye? Igen. 7, 8, 9, 10, 11, 12, a következő, majd hasra kell fordulni, vagyis hasonfekvés lesz, tarkóra tett kéz, törzsemelés lesz 40 darab, kis törzsemelés, arccal végig lefelé nézünk a talaj fele, nem szabad hátrafelé dönteni a fejünket a végrehajtás közben. Mennyinél tartasz? 25. 25, 26, 27, 28, 29, 30, és hasra fordulunk szépen, tarkóra tesszük a kezünket, 1, 2, gyorsítunk már egy kicsit. A következő, látjátok ott a lépcsőt, az első lépcsőfokra váltott lábbal való felszökkenés lesz, egyszer a jobb, egyszer a bal lábbal, tehát 25, 25, így lesz meg az 50. Az erősebbek, akik jobban akarják a láberejéket növelni, azok megcsinálhatják úgy is, hogy páros lábbal felszökkennek és leszökkennek a lépcsőfokról. És már végzett Lilla a 40-nel, és már csinálja a következő, mivel már elértük a piramis tetőfokát, az 50 ismétlés a lépcsőn, a visszafelé haladunk ke, egyet, 40 darab törzsemelés fog következni megint. Lillától kérünk egy számadatot. 33. 33. 40-nél szóljál. 41. 40 mondtunk, nem 41-et. És megyünk vissza szépen a törzsemelésre. Itt is a függőleges, illetve a vízszintes helyzetek változtatása van, teljesen másabb a terhelés, illetve ez a sok fel és leállás, fel és lefekvés, tehát felállás és lefekvés is, plusz erősítés jelent a szervezetnek. Mennyi? 30. 30, már csak 10, arccal lefelé néz végig, nem döntjük hát a fejet,
és amikor kész van, most a 30 lukcsi megint jön, 30 lukcsi jön. 1, 2, 3, be lehet emelkedni még jobban, 5, ugye? 6, 7, még egy kis haigazítás, belefér, aki lazán csinálja, törzsből egyenesen, könyök hátra feszít, kis testtartásjavítás is van benne. Elfelejtettük, mennyiné tartasz? 22. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, és jön a hanyatfekvés a 20 felüléssel. És 1, 2, 3, 4, 5, 6, Lillát nem kértük meg, hogy kezdje el nézni a pulzusát, de hát, hogyha rajta van az óra, és akkor megnézzük, 94. hogy a kőkemény erősítés hatására 94-re felment a pulzusa. Bemelegítő futáskor magasabb a pulzusa, de hát, mint tudjuk, erősítésnél alacsonyabban szokott lenni a pulzusszám. Én is, amikor otthon edzek ilyen kondicionális edzést, 125-126-ra szokott felmenni. De már 96. És 10 fekvő támasz a végére, most várjuk a csúcspontot a bemelegítésnél. A vége a 10 fekvő támasz, és a piramisról leérkeztünk. Mennyi lett a... 102. 102-ig nyomta fel a pulzust. Ez lett volna az erősítő rész. Köszönjük szépen. Az erősítő rész következik. Ülésben kezdjük a nyújtó gyakorlat következik. A szél elfújt a számot, ezért volt az az erősítés. Könnyed előrehajolgatás van a terpeszülésben a két lábhoz. Egy kicsit inkább most a vádli megnyújtására megyünk. Az azt jelenti, hogy húzd visszafelé a lábfejedet, annyira, hogy a talajtól megemelkedjen a sarkad, ez inkább az akilleszin és a vádli nyújtására megy legjobban, de emellett nyújtja a comb hajlítóizmait, esetleg halványan a farizmokat is nyújtja. Így megtartjuk 20 másodpercig, úgyhogy megvan, emelkedve a sarok, emelkedjen meg a sarok, szorítsuk le a térdet, úgy van, ekkor van átfeszítve teljesen a térdüzület, ilyenkor nyúlik meg teljesen a vádli. Amikor megcsináltuk 20-20 másodperccel mind a két lábunkat, egyszerre mind a két lábot megfogjuk, és húzzuk visszafele, emelkedjen el jól a sarok, nyomjuk lefelé a térdhajlatunkat, a térdünket, így is megtartjuk egy 20 másodpercig még, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, és lassan elengedjük, lassan hajlítjuk a térdet, majd következik a magasított fekvőtámaszban láblendítés hátra, majd előre lendítjük a jobb lábunkat a jobb kéz elé, utána szépen hátul jobb kézzel felvesszük a bal lábunkat hátul, egy kicsit ha nyomjuk előre a csípőnket, akkor még jobban tud nyúlni a comb feszítőizom, ez itt elől található ez az izomzat. Ezt is megtartjuk 15 másodpercig, biztos meg volt már, lassan elengedjük, visszalendítjük a lábat, mellé helyezzük, jön a másik láb előre nyújtása. Megfogjuk szépen a bal kezünkkel a jobb lábunk lábfejét. Ilyenkor, hogyha hajlítjuk az előlévő lábunkat, illetve a csípőnket toljuk lefele, jobban nyúlik a comb feszítő izom. Ezt is 15 másodpercig megtartjuk, majd szép lassan engedjük vissza,
lendít a láb vissza fölfele, mellé zár. Majd előre lendítjük a jobb lábat, hajlítva magunk előtt keresztbe letesszük, hátul a spiccel a láb, előre ráhajlunk a térdünkre, még úgy nem a lábfejünkre, ez egy kicsit büdös lenne, de így jobb. Lilla büdös? Nem. Nem? Jó van akkor. Ez ilyen imádkozóásra is szokták alkalmazni ezt a pózt. De mi szakmailag itt a nyújtásra használjuk. Ugyanezt eljátszok a másik lábbal, tehát a bal lábat is fellendítjük, előre lendítjük, térdben hajlítjuk, majd keresztbe letesszük a másik láb elé, ráhajlunk, könyököt alkart letesszük, fejünket előre hajlítjuk, a térdünkre megpihentetjük, spicc a hátul lévő lábon. Nyúlik? Igen. Az jó, fáj is? És lendítjük vissza a lábat, és mellé letesszük, lehasalunk szépen, háttól megfogjuk a lábfejünket, húzzuk egy kicsit ilyenkor a csípőizmot, a törzsizmokat is egy nyújtjuk, a kart is megnyújtjuk vele, a fekvőtámaszkor használtuk. Ilyenkor lehet bölcsőzni, tehát előre-hátra ringani például, akkor a legjobb, hogyha a comb is elemelkedik, amikor előre links, próbáld meg a combot is emelni. Valamit lehet oldalra is ringani benne, tehát mint hogyha egy kisgyerek lenne benne, és el kéne ringatni. És szépen lassan leengedjük a lábat, feltoljuk magunkat, felállunk, és a szokásos szabadidő szögdeléssel levezetünk. Ez lett volna a nyújtás rész. Köszönjük szépen! A mai edzés technikai része az exatlon játék fog lenni. Egy akadálypályán kell végig szaladni a két versenyzőnek, és a végén három darab lábtollabdát kell a vödörbe belerúgni. Ezen a kis területen is nagyon sok mozgást fognak végezni, mire eljutnak odáig, hogy rúghatnak labdával. Az első feladat, a pályát ismertettem, tehát szalomba kell oda-vissza futni, tehát a kerítést érintve. Kerítést érintve, tehát a kerítést érintve, visszafelé is jönnek szalomba, majd két oldalt ki van téve a labda, fel kell kapni, el kell szaladni a legelejére, az első farönkig, szalomba szintén. Szalomba legurítani a labdát, kész használatával, lábat nem lehet használni, majd a vödörbe belerakni, visszaszaladni gyorsan a kerítésig, idefelé a farönkök fölött átlépve, és a végén a három lábtól labdát be kell rúgni a vödörbe. Az nyer, aki a legrövidebb idő alatt teljesíti a pályát, és a három labdát belerúgja a vödörbe. Mind a hármat bele kell. Na, tehát ez itt az exatlon. Elkérjük a versenyzőket, hogy vegyék fel a rajtvonalhoz, álljanak föl. A rajtvonal a cső. És 3, 2, 1. Nagyon megindultak, nagyon húz. Lilla egy hajszállal előrébb van, majd jönnek vissza is szlalomba, fogják a labdát, szlalomba vissza kell menni, két kézzel kell gurítani, Herceg Gabi visszahozza a hátrányát, nagyon jó kezdi, hoppá, a buxusba belement egy kicsit, Lilla előletet szert, szalad, és már ő a vödörné tart, Herceg Gabi most vette fel, szaladnak egyszerre, Gabi gyorsít egy kicsit, felhozza Lillát, egyszerre érinti, Lilla egy hajszállal előrébb van, egy hajszállal, és már veszik fel a labdát, és rúgják, Lilla nem találja még, Herceg Gabinak egy megvan, Lillának is megvan egy. Már egy-egy az állás, hármat kell belerúgni. Herceg Gabi előtte, mögötte, Lillának mögé ment a labda. Nagyon izgalmas. Hoppá, nincs meg.
nincs meg, Lilának sincs még meg, Herceg Gabi is próbálkozik, most ő megy, elment a labdája, megy szedni a labdát, Lilla is megy szedni a labdát, és koncentrál, hoppá, kettő van Lillának! Lillának már csak egyet kell, 2-1-re vezet Lilla. És már Herceg Gabi, aki jött éppen, hogy csak belőle, és nem találja, és Lilla jön egy, nem, Gabi, Gabinak a oldaláról jön le, Gabinak is megvan, egy labda fog dönteni, egy labda, Gabi, nem, Lilla, nem, Gabi próbálkozik, elrúgja, Lilla, Lilla, Lilla mellé, Gabi próbál, ó, a karimáról jött le, Lilla próbálkozik, nem talál, és Gabi, Gabi nyert, a pirosak nyertek, a bajnokok nyertek, a kihívó kellett. Köszönjük szépen, ez lett volna a mai technikai labdás, illetve kicsit pulzusemelő rész. Köszönjük szépen! Sajnos az utolsó edzésünket láttátok, nagyon szépen köszönjük az eddigi megtekintéseket. Reméljük, hogy tudtunk segíteni ezekben a vészterhes időkben. Köszönjük még egyszer. Sziasztok! Sziasztok!